Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája a mártír narcisztikusok, érzelmi manipuláció mesterfokon. Mártír narcisztikus vagy rejtett narcisztikus, nagyon sok rejtett narcisztikus alkalmazza ezt a mártír szerepet. A narcisztikus személyiségzavar az sokoldalú, és bár a nyilvánvalóan arrogáns, dőfős, nagyképű típusok, azok gyakran megkapják a figyelemnek a reflektorfényét, ők a klasszikus, nyílt, grandiózus narcisztikusok, azonban létezik egy másik típusú narcizmus is, ez kevésbé látható, de nem kevésbé káros, ez a rejtett, vagy sokan mártír narcisztikusoknak hívják ezeket a személyeket. Hát ez a típus, ez nagyon kifinomult érzelmi manipulációs technikákat alkalmaz, amelyeknek a célja, hogy sajnálatot és együttérzés váltson ki másokból, miközben áldozat szerepébe bújva, úgymond tartós lelkiismeretfurdalást kelt a partnerében. De hogyan is történik ez pontosabban? Miket is alkalmaz a mártír narcisztikus? Nézzük meg egy kicsit részletesebben. Mártír narcisztikus az mestere annak, hogy állandóan áldozatnak állítsa be magát minden helyzetben, megfigyelhető náluk, hogy ők nagyon gyakran mesélnek arról, hogy mennyi mindent áldoztak fel másokért, különösen a közelükben lévő emberekért, és ezeket a történeteket, ezeket mindig valahogy úgy tálalják, hogy ők mindig azok, akik aztán mindent beleadtak mindenbe, de mégsem kaptak semmiféle viszonzást vissza. Ez a narratíva, tehát ez a fajta narratíva két dolgot ér el, tehát először is sajnálatot vált ki a hallgatóságból, másodszor egy olyan környezetet teremt, ahol a partnere, a mártír narcisztikusnak úgy érzi, hogy adósa neki, ez pedig folyamatos lelkiismeret furdaláshoz vezethet nála. De mielőtt jobban belemennénk, a mártír szerep és a narcisztikus személyiségzavarról egy kicsit még beszélek. Tehát amikor mártír személyiségről beszélünk, akkor nagyon gyakran összemosódik rögtön a kép a rejtett narcisztikusokkal, ez pedig könnyen félreértésekhez vezethet. Tehát fontos tisztázni, hogy bár bizonyos személyek, azok igen hajlamosak lehetnek nagyon is mártír szerepbe helyezni magukat különböző élethelyzetekben, ez viszont önmagában még nem jelenti azt, hogy ezzel együtt ők narcisztikus személyiségzavarban is szenvednének. A narcisztikus személyiségzavar az sokkal összetettebb és specifikus mintákat mutat, és ezeknek a narcisztikus kapcsolatoknak azt lehet mondani, hogy megvan a jellegzetes kapcsolati dinamika, tehát ez is még hozzájárul. Nem mindenki, aki mártír, az narcisztikus, viszont sok mártír, rejtett narcisztikus van, nagyon sok, akik a mártírkodásukat hozzák a specifikus narcisztikus jellemzők mellé. Na akkor kezdjünk bele. Először is felírtam ide a manipuláció a bűntudatkeltéssel. A bűntudatkeltés manipulációja, az mondhatni, hogy nagyon mélyen gyökerezik a mártír narcisztikusoknak a viselkedési repertoárjában, ahol nagyon ügyesen és tudatosan használják ezt az érzést, mint a bűntudatkeltést, hogy befolyásolják és irányítsák mások cselekedeteit. Például, ha a mártírnak a partnere az terveket sző, mondjuk egy baráti találkozóra, vagy valahol elmenne egyedül egy napra, vagy egy családi eseményre, ahol, mint már mondtam, tehát egyedül menne, akkor a mártír narcisztikus ilyenkor kifejezi rögtön a magányosságát, az elhagyatottságát, hogy egyedül marad. Ezek a kijelentések náluk általában nem lehet azt mondani, hogy egy direkt támadásként hangzanának el, hanem sokkal inkább egy finom célzások formájában jelennek meg, amelyek azt sugallják, hogy a partnere az milyen önző, ha a saját szükségleteit helyezi előtérbe, és nem veszi figyelembe a mártír narcisztikusnak az érzékenységét, az igényeit. Tehát ebben a helyzetben a partnere az azt érzi, mintha állandóan egy ilyen érzelmi zsarolásnak a közepén lenne, ahol minden egyéni vágy, minden egyéni szükségletnek a kifejezése az automatikusan lelkiismeret furdalással jár. Ez a manipuláció náluk nem csak egyéni programokra korlátozódik, hanem ez burjánzik, tehát kiterjedhet a partnerének a karrierdöntéseire, a hobbiaira, vagy akár azon döntéseire is, amelyek a önmegvalósítását szolgálják. A mártír narcisztikusok azok gyakran úgy állítják be a helyzetet, mintha minden a
partnere választása és cselekedetei körül forogna, és mintha ő maga ennek az egésznek csak egy elszenvedő alakja lenne, akit folyamatosan figyelmen kívül hagyják, akinek az érzéseit nem veszik figyelembe. Tehát ez a manipulatív viselkedés, ez pedig egyértelműen a kapcsolatokban egy nagyon nagyfokú feszültséget és konfliktusokat hoz, mivel a mártír narcisztikusnak a partnere az folyamatosan úgy érzi, hogy választania kell a saját boldogsága és a narcisztikus érzelmi állapota között, hogy ne legyen hiszti. Tehát ez a bűntudatkeltés, ez nem csak úgy nagyon romboló, de hosszú távon teljesen aláshatja a partner önértékelését, érzelmi jólétét, mivel a saját szükségleteknek a teljesítése helyett folyamatosan a narcisztikus igényeire kell koncentrálni, és főképp arra, hogy ne legyen megint balhé. Menjünk a következőre, a szenvedés hangsúlyozása. Hát mártír narcisztikusoknál nagyon megfigyelhetjük ezt az állandósult szenvedést, mindenért szenved mindig, ma miért van meleg, vagy ma miért van hideg, miért fúj a szél, miért van megint nyár, miért van tél. Tehát állandóan azt lehet megfigyelni náluk, hogy szenvednek, semmi sem jó nekik. Tehát ennek a szenvedésnek a hangsúlyozása, ez egy nagyon markáns eszköz a mártír narcisztikusok kezében, ezzel nagyon hatékonyan tudják formálni és irányítani a kapcsolataikat. Ebben a viselkedési modellben a narcisztikus gyakran beszél arról, hogy milyen jelentős akadályokkal, nehézségekkel, kihívásokkal kell szembenézni az életében, tehát hangsúlyozva persze a saját fájdalmait, a saját csalódásait, tehát itt van egy állandósult önsajnáltatás és a múltbeli nehézségek ismételt felidézése, ez pedig mondhatni, hogy egy olyan nagyon bonyolult, toxikus érzelmi légkört teremt, amelyben a partner az kénytelen folyamatosan vigasztalni és támogatni a mártír narcisztikust, sokszor a saját mentális és érzelmi egészségének a rovására, tehát ez rendkívül fárasztó, nem csak hogy ilyen önsajnáltató történeteket non-stop, szinte egész nap hallgatni, de még utána vigasztalgatni is kell. Tehát állandóan ilyen szenvedéssel teli történeteket kell hallgatni, ez nem csupán az együttérzés és a támogatás elnyerésére irányul, hanem ez egyfajta morális kötelezettséget is teremt a mártír narcisztikus partnerében. A partnere az ilyen módon azt érzi, hogy tehát ő az, akinek neki kell enyhítenie a narcisztikusnak a szenvedésén, és ha ezt nem teszi meg, akkor majd ő válik felelőssé a narcisztikusnak a fájdalmaiért, a lelki sérüléseiért. És itt is egy burjánzásról van szó, mert ez a folyamat ezért is kiterjedhet a mindennapi interakcióktól a nagyobb életdöntésekig, ahol a partnere már arra érezhet kényszert, hogy minden döntését a mártír narcisztikus érzelmi állapotának a figyelembevételével hozza meg. Ez a dinamika is rettentően mérgező, mert a partnere az folyamatosan elveszíti a saját érzelmi autonómiáját, és egyre inkább azonosul a narcisztikusnak az áldozati szerepével. A kapcsolat ebben az esetben nagyon egyoldalú dinamikát tud követni, ahol a narcisztikusnak a szenvedése és az ő igényei az, ami dominálják ezt az egészet. Az ilyen kapcsolatban a partnere az azt érzi, hogy egyszerűen nem tud bárhogy is bármit csinál eleget tenni a narcisztikus elvárásainak, ez pedig krónikus stresszhez, bűntudathoz, saját igények elhanyagolásához vezet. A krónikus stressz az pedig, mint tudjuk, hozza magával különféle betegségeket is, az ember szép lassan, de biztosan megbetegszik, azt lehet észrevenni, hogy egyre több nyavaja jön ki az emberen. Az állandósult szenvedés hangsúlyozása az nem csupán egy manipulációs taktika a mártír narcisztikus részéről, hanem egy eszköz, amellyel kontrollt gyakorolnak, és fenntartják a kapcsolatban azt a hatalmi egyensúlyt. A partnere az pedig fokozatosan elgyengül, bemorzsolódik, elveszíti önmagát, és azonosul ezzel a fennálló helyzettel, már nincs ereje semmire, nem tud kilépni a kapcsolatból, mert ez az állandósult bűntudatkeltés, ez bizony megtette a hatását. Menjünk a következőre, nagyon gyakori, ezt mondják a mártír narcisztikusok, senki sem ért meg úgy, mint te, mi ikerlángok vagyunk. Ez a tipikus szöveg, hogy senki sem ért meg úgy, mint te, meg ez az ikerlángok vagyunk, tehát ezek a klisék, ezek egy
tipikus kifejezése, amit a mártír narcisztikusok nagyon gyakran alkalmaznak, hogy egy ilyen mélyebb és kizárólagos kapcsolatot sugalljanak a partnerükkel. Ez a frázis, azaz ez az üres, tartalom nélküli kijelentés, ez mondhatni, hogy egy nagyon ügyes eszközként szolgál ahhoz, hogy a partner az különlegesnek, megmentőnek érezze magát a narcisztikus életében, miközben nagyon finoman elszigeteli őt a külvilágtól és más kapcsolatoktól is a mártír narcisztikus. Ezek a kijelentések, ezek egy ilyen mélyebb érzelmi kötődést ígérnek, miközben manipulatív módon köti a partnert, aki ezáltal úgy érzi, hogy nélkülözhetetlen a narcisztikus számára, hogy ő nem tud nélküle élni. A manipulációs technika, ez különösen hatékony, mert közvetlenül célozza meg a mártír narcisztikus partnerének önbizalmát és az érzelmi biztonságát. Amikor a mártír narcisztikus ilyen ikerlángok vagyunk szöveggel jön, akkor ez hát gyakorlatilag ezzel a sugallja, hogy hát mivel ikerlángok vagyunk, hát te vagy az egyetlen, aki valóban megérti, és képes kezelni az én bonyolult érzelmeimet és szükségleteimet. És a mártír narcisztikusnak a partnere viszont ilyenkor azt érzi, hogy ha ő nem áll rendelkezésre, akkor ő cserben hagyja a mártír narcisztikust, ami súlyos lelkiismeret furdalást válthat ki belőle. Ennek a frázisnak a használata azt is elősegíti, hogy a partner az fokozatosan távolodjon más fontos kapcsolatoktól, mivel a narcisztikus azt sugallja, hogy mások nem képesek ugyanilyen mértékben megérteni, támogatni őt, hát hiszen mi ikerlángok vagyunk, az univerzum is egymásnak teremtett. Ez pedig egyfajta érzelmi kötelék kialakítását eredményezheti, ahol a partnere úgy érzi, hogy kizárólagos felelőssége van a narcisztikus jólétéért. Ennek eredményeként a partner az gyakran elhanyagolja a saját érzelmi szükségleteit és függetlenségét, ez pedig tovább erősíti a narcisztikusnak az uralmát és befolyását a kapcsolatban. Tehát ez a senki sem ért meg úgy, mint te, meg ez az ikerlángok szöveg, tehát ezek a klisék, ezek nem csupán egy ártalmatlan megerősítés, hanem ez egy tudatosan alkalmazott taktika, amely megerősíti a mártír narcisztikusnak a centrális szerepét a kapcsolatban, miközben fenntartja és tovább mélyíti a partnere függőségét és elkötelezettségét. Na, még egyet ide felírtam, néhány mondatot mondok erről, tehát az önfeláldozás mítosza. Az önfeláldozás mítosza a rejtett mártír narcisztikusok egyik alapvető és igen hatékony eszköze. Ebben a szép kis narratívában a mártír az gyakran festi le úgy magát, mint aki egy végtelenül önfeláldozó, empatikus ember, aki minden erejével csak és kizárólag mások javát szolgálja, ám valójában ez a kép ez igen messze áll a valóságtól, tehát mindig ilyenkor azt szoktam mondani, hogy meg kell figyelni, miket mond, és miket ígér, és meg kell ezek után figyelni a tetteket, hogy ezek valóra lesznek-e váltva. Hát úgy gondolom, hogy nem igazán lesz összhang. Az önfeláldozás mítosza egy nagyon, de nagyon hatékony eszköz a mártír narcisztikusoknál, hogy ezzel is fenntartsák a kontrollt a kapcsolatban, azt sugallva, hogy ő maga az nagyon rendkívül sokat áldozott ezért az egész kapcsolatért, vagy éppen a partnerért. A narcisztikus az elvárja azt, hogy a partnere ez viszonozza ezt az idézőjeles áldozatot, gyakran a saját szükségletei és vágyai elhanyagolásával. Ez a manipulatív stratégia, ez nem csupán a mártír narcisztikus partnerének a folyamatos lelkiismeret furdalását eredményezi, hanem egy egyre mélyülő érzelmi köteléket is kialakít, amelyben a partnere az egyre inkább már a narcisztikusnak az érzelmi és a pszichológiai igényeit szolgálja ki, teljesen feláldozva önmagát. Tehát összességében azt lehet mondani, hogy ez az önfeláldozás mítosza, ez nem egyszerűen egy karaktervonás vagy egy viselkedési szokás, hanem egy nagyon jól körülhatárolt és tudatosan alkalmazott taktika, amelyet a mártír narcisztikusok használnak azért, hogy fenntartsák a dominanciájukat és manipulálják azokat, akikkel kapcsolatban állnak. Ez a fajta állandósult mártírkodó viselkedés, ez hosszú távon nagyon komoly érzelmi károkat okozhat, és fontos, hogy akik ilyen személlyel állnak kapcsolatban, azok felismerjék,
és kezelni tudják ezeket a manipulatív stratégiákat, természetesen szakember segítségével, mert annyira el tud ez a dolog mélyülni, hogy sokan képtelenek kilépni a kapcsolatból maguktól, külsős segítségre szorulnak, külsős professzionális segítségre. Nem minden rejtett narcisztikus tolja ezt a mártír szerepet ilyen erősen, de sajnos a rejtett narcisztikusok között nagyon gyakori a mártírkodás. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig sok videó van feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalad a választ, nézz szét!